A Steak Kis Okosunk 11. részében ma egy különleges ételt hoztunk, a mustáros érlelt bélszínsztéket. Ez egy igazi kulináris élmény, amely a hús érlelésének és a mustár jótékony hatásainak köszönhetően egyedülálló ízharmóniát kínál. A hús először száraz érlelést kap, 21 napig pihen, hogy a rostok megpuhuljanak és az ízek összeérjenek. Ezt követően egy pikáns mustáros pászba kerül, ami segít a hús további puhításában, miközben egy enyhén fűszeres, savanykás ízt ad, ami tökéletesen kiegészíti a marhahús gazdag zamatait. A mustáros pász nem csak ízesíti a húst, hanem remek jótékony hatásokkal is bír. Gazdag antioxidánsokban, segít az emésztésben és a vérkeringés javításában is. A végeredmény egy szaftos omlószték, amely minden falatnál egy újabb ízrobbanást tartogat, miközben a mustár friss, fűszeres ízzel remekül kiemeli a marhahús gazdag aromáit. Ha egy különleges ízélményre vágysz, próbáld ki a mustáros érlelt sztéket nálunk Hajdúszoboszlón, a Mirázs étteremben.